Felsman Balázs volt szakállamtitkár a vendégem. Jó estét kívánok, üdvözlöm. Azt mondja és azt nyilatkozta a minap, hogy hát gyakorlatilag az összes rizikót mi vállaljuk az oroszoknak, meg annyi marad majd hátra, hogy bezsebeljék a hasznot, vagy legalábbis hát, nem mondtam hitte, én ezt ennyire erősen. Akkor jobban én ezt már lefordítottam egy kicsit konyha nyelvre, de hát a jelenlegi ismereteink szerint. De hát pont az a baj, hogy nincsenek jelenlegi ismereteink. Hát nagyon mozaikos a tudásunk, tehát ugye napról napra változik. Tehát amikor az ember egy nyilatkozatot megtesz a témában, akkor nagyon kell vigyázni, hogy még 24 óra múlva is ugyanaz legyen a teljes kerete a dolgoknak, hiszen azért az elmúlt hetet úgy kezdtük, hogy ez az évszázad üzlete, és úgy fejeztük be, hogy ez nem üzleti kérdés, hanem nemzetstratégiai kérdés. Most csak felelős kormánytagok, illetve kormánykommunikátorok idézeteit mondtam el. Tehát azért ebben nagyon nehéz ugye megtalálni azt, hogy kívülről az ember hogyan véleményezze ezt a megkötni tervezett szerződést. Na most amiatt, hogy nem csak annyi az oroszok dolga, hogy bezsebeljék a hasznot, én azt gondolom, és ezt szerintem fontos rögzíteni, az oroszok, én azt hiszem, hogy egy korrekt, a maguk oldaláról nézve üzleti ajánlatot tettek. Ez sem jobb, sem rosszabb, mint amit mostanában másoknak tesznek. Ez forintra megegyezik azzal, amit ugyanez a Rosszatom most 2013. decemberében Finnországba ajánlati árként kiajánlott. Ugyanez a blokk ugyanígy 6 milliárd eurós költségvetéssel, tehát azt gondolom, hogy ők ezt most így számolják a matematikáját, hogy ez ennyiből jön ki. A finnek annyiban csinálták ezt ügyesebben, mint mi, hogy ott egy magánkonzorcium építi az atomerőművet, és azt mondták a Rosszatomnak, hogy akkor tárgyalunk veled, ha ebbe 34%-os, tehát kisebbségi, de tulajdonosként is beszállsz, hiszen akkor vállalod annak a kockázatát, ha esetleg költségek túllépnék a kezdeti terveket. És mi nem szállunk be tulajdonosként? Hát mi nálunk ugye ezt elhangzott, hogy ez egy nemzetstratégiai érdek, hogy ez 100%-os állami tulajdonban legyen, csak jelezni szeretném, hogy az atomerőmű projekteknél az egyik legnagyobb kockázat. A másik most Finnországban épülő erőmű, 2005-ben indult a döntés, az francia technológiával épül, 3,2 milliárd euróval indították a költségvetését, 8,5 milliárd eurónál tart a költségvetés, 6 év csúszással. A török erőmű, amit a Rosszatom épít, 20 milliárd dollárral indult, most 25 milliárd dollárt mondanak. Tehát csak a nagyságrendeket akarom a nézőkkel érzékeltetni, hogy itt nem kis pénzekről beszélünk, hanem rendkívül súlyos euromilliárdokról, ami az esetleges költségtúlépés. Olyan hozadékos és olyan járulékos költségekről, amit ezek szerint az elején nem lehet kiszámítani. Amikor azt mondta, hogy ez egy korrekt ajánlat, itt be is hoztam magammal a Népszabadság grafikáját, ami ma jelent meg. Valóban a finnországi beruházással azonos az ára, de aztán, tehát ez a két beruházás van a grafikonnak a tetején, aztán onnantól kezdve már mindenki olcsóbb, tehát ahol a Rosszatom építkezik, tehát Jordánia, Vietnám, Banglades, Örményország, Törökország, Belorusszia, Oroszország, India, tehát mindenki olcsóbb, hogy Fukushima elképesztő változást okozott a technológia, tehát az árazásban. Tehát ha valaki figyelmesen megnézi ezt a Népszabadság cikket is, akkor azt látja, hogy az összes többi ajánlati ár az úgymond pre-Fukushima ár, tehát a fukushimai katasztrófa előtti ár. Elképesztően megugrottak a költségek, a költségvetések, és én azt gondolom, hogy felelősen ma azokat az ajánlati árakat lehet megnézni, amiket ma ajánlanak atomreaktor építő cégek a világban, és ezeknek nagyságrendileg az 5-6 ezer euró per kilowatt környékére szór az egység költsége, akár amerikai, akár orosz, akár francia ajánlat. Fukushima óta a biztonsági költségek, biztonsági intézkedések költségei nőttek? Igen, ez folyamatosan nő egyébként, tehát azt gondolom, hogy az atomenergia az egyetlen technológia, ami nem ismeri a tanulási görbét, ugye a közgazdaságtanban használjuk a tanulási görbét, hogy mindig, amikor valamit n-szer csinálunk, az olcsóbb, mintha n-1-szer, hiszen mi tanultunk valamit, és olcsóbb lett. Furcsa módon ez az a technológia, ahol minden újonnan épülő erőmű mindig drágább lett, mint az előtte átadott erőmű, mivel maga a technológia mindig mutatja, hogy mégsem tudtunk mindent. Tehát mindig újabb és újabb mérnöki feladatokat ad, és igen, a megnövekedett biztonsági intézkedések. Hát egy Fukushima meg aztán abszolút rávilágít erre. Abszolút, és ugye ez az, akik teljesen ellenzik az atomenergiát, azt mondják, hogy ez egy olyan technológia, amit a mai napig sem uralunk 100%-ban. Én nem akarok ebbe állást foglalni, ez nem az én szakterületem, hogy ebbe belemenjek, hogy ez mennyire helytálló, vagy nem ez az érvelés. Csupán csak közgazdászként a költségnövekedés oldalára szeretnék rávilágítani, hogy ahhoz képest, amiről Fukushima előtt beszéltünk, ma az egységköltség körülbelül a kétszeresükre nőttek az atomenergiánál. Amikor készültem önből,
a mai estére, akkor megnéztem a YouTube-on egy 2011-es előadását. És már 2011-ben is arról beszélt, hogy mekkora és hányszorosa az atomerőművekkel előállított energia ára a más hagyományosnak mondott energia árakhoz képest. Tehát mekkora a költsége ez a tőkeköltség, 5%-os vagy 10%-os. Akkor még ugye, hát az, hogy Paksot esetleg bővíthetjük, nem igaz, hogy nem volt szóba, mert ez már azért évek óta szóban van, de ez a konkrétum 2011-ben ugye még nem volt ismert. De azóta se lett olcsóbb, sőt most, hogyha a két államközi hitelt és figyelembe vesszük, és csak a mozaikos ismereteink alapján számolgatunk, akkor ez nem lesz egy olcsó áram. Nem, hát egyáltalán nem tud olcsó lenni. Most erre is hadd mondjak csak néhány illusztrációt. Ebben az ominózus török erőműben, amit a Rosszatom épít, ott ugye ez tulajdonképpen PPP-be épül, ott a Rosszatom lesz a tulajdonos, és azt mondta, hogy majd ő eladja az áramot, de az első két megépülő blokk termelésének a 70%-ára árgaranciát kért a török kormányról. Forintra átszámolva ez 27 forint. Kormánytól 27 forint per kilowattórát. Ma 12 a mai paksi ára már, csak hogy érezzék a nézők azt, hogy mennyibe kerül egy új. A most tendereztetett brit erőműnél ez az egységár, amit ott a francia Areva, illetve ÖDF csoport építi az erőművet, ők 33 forint per kilowattórát kértek. Árgaranciát. Az például, nem kérdezem, hogy tudjuk, mert nem tudjuk. Sejthető, hogyha mondjuk a Rosszatomnak van magához való esze, márpedig, ahogy az előbb mutattam a listát is, tehát nem itt építenek először atomerőművet, és nem most kezdték, tehát hogy akkor feltételezhetjük, hogy a magyar kormánytól is kértek árgaranciát? Nem, mert ez más modell. Azoknál az erőműveknél a Rosszatom kénytelen elviselni a keresleti kockázatot, a piaci kockázatot. Itt Magyarország azt mondta, hogy köszönöm, majd én megoldom, hogy hogyan adom el ezt az áramot. Ők tulajdonképpen egy beruházó, aki azt mondta, hogy én adok egy beruházási hitelt, és akkor megnézem, hogy az, akinek a hitelt, az majd vissza fogja nekem fizetni. Ugye itt lép be, hogy ő már eleve magyar államnak adja ezt a hitelt, tulajdonképpen ez, ha így lebontjuk a finanszírozást, akkor Rosszatom egy klasszikus beruházási hitelt nyújtott. Ő nem akar részt venni ennek a erőművi áramnak az értékesítésében. És ebben mi az üzlet? Maga a beruházás, természetesen, az építkezés. Így van. Neki az, tehát ők egy technológiai cég, nyilván ez ugyanolyan, mint hogyha egy hűtőgép gyártó el akarja adni a hűtőszekrényt, vagy egy autógyártó autót akar eladni, és igazából nem annyira autó leasingben érdekelt. Hát nyilván, ha leasinget tudja eladni, akkor leasing konstrukciót is fog kínálni, de őt az érdekli, hogy eladja ezt a technológiát. Tehát azért nem érdekli őt ez a keresleti kockázat, mert egy beruházási hitelt nyújtott. És ugye azok a dolgok merülnek itt, hogy mi van, ha több lesz a költségünk. Mert több lesz a költségünk, az egészen biztos. Az egészen biztos, hiszen ez az ár, ez csak egy technológiai ár, és még lesz egy csomó rárakódó járulékos költség. Az igaz, hogy például nagy valószínűséggel egy vízlépcső is benne hát én kell, ebben hogy nem mernék állást foglalni, inkább idézem Aszódi Attilát, a Nukleáris Intézet igazgatóját, aki azt mondta, hogy az év nagy részében a Duna vízhozam a kielégítő hűtést biztosít. Innentől kezdve ezt mindenki értse úgy, ahogy akarja. Ugye Aszódi Attila ugye egyértelműen a beruházás mellett érvel, a nagy részében szó, nem lehet ma felelősen azt mondani, hogy biztos, hogy nem lesz olyan kis vízállás, amikor ezt meg kell oldani, ugyanakkor azért erre sokféle technológiai megoldás van. Én azt gondolom, hogy nem kell vízlépcsőről beszélni, hűtőtornyokat szoktak építeni olyan erőműveknél, ahol kis vízhozam van, ugye ilyeneket azért a világba utazva már láttunk, nem csak atomerőműveknél, hanem más erőműveknél, Mátrai erőműnél mellett is ott látható. Most az jutott eszembe, hogy az az előadás, amit visszakerestem, ott ugye a Nemzetközi Atomenergia Ügynökség egy lezárt tanulmányára hivatkozott, ami 2009-ben már lezárt, 2010-ben publikáltak, és már abból vette ezeket az adatokat, hogy mennyivel drágább a szén, például a szénnel előállított energiárakhoz képest, és hogyha valaki mondjuk a boltot akarja rontani, hát akkor nem hiszem, hogy az atomenergia ügynökség az, ami mondjuk az atomenergia ellen beszél. Igen, ugye a szénnel más a problémánk, ebben most szerintem nem fér bele a műsoridőbe, hogy ebbe belekezdjünk, de ugye nyilván ez nagyon meghatározza a széndioxid kvóta ára, mert egy szénerőmű attól lesz hatékony, vagy, ne, vagy gazdasági értelemben hatékony, hogy ezt hova árazza a piac. Mostanában, mivel kicsi az európai áramkereslet, ezért kicsi ezeknek a kvótáknak az ár, ezért értelemszerűen jó, olcsón termelnek ezek az erőművek, de ami sokkal érdekesebb, az a megújuló energiák. Tehát azért ezek a 30... A gáz, abban tényleg ekkora fantázia van? Igen, de ez nem annyira Európában, de európai léptékben nézve azért a mostani gázárakkal és azzal az előretekintés, amit a Nemzetközi Energiaügynökség most a 2013-as 20 éves előretekintésén mondott, mely szerint 0,5% és 1% között lesz, és ennél nem lesz több az európai teljes energiakereslet növekedése a következő két évtizedben, ez azért előrevetítő, hogy a nagy
árboomra nem lehet számítani a klasszikus fosszilis energiahordozóknál sem. Na most ma egy gázos erőmű körülbelül olyan 70 euró zsinórára, megawattóránkénti zsinórára már mellett szerintem már tud termelni. Ugye, amiről most beszélünk az új Paksnál, az mindenképpen 90 fölött van. Tehát itt jön az igazi kérdés, hogy nyilván föl lehet tenni olyan feltételéseket, hogy mi van akkor, ha nagyon intenzív környezetvédelmi intézkedések jönnek, és mesterségesen az európai kormányok közösen olyan mértékig drágítják meg a széndioxid kvóta árakat, hogy drágább legyen. Ilyen feltételezésekkel lehet élni, ma ezek kevéssé valószínűek, és főként, és ez lenne az utolsó kérdés, hogy itt arról beszélünk, nem arról beszélünk, hogy majd 2032 és 37 között, amikor lekapcsoljuk a jelenlegi paksi atomerőművek, mi történjen, hanem előre hozzuk egy évtizeddel, párhuzamosan mellé tesszük a meglévő üzemelő blokkokkal, miközben egyébként sem technológiailag, sem piaci oldalról nem láthatóak ma azok a jelek, hogy miért lenne ennyivel hamarabb szükségünk erre az erőre. Igen, viszont, hogyha 2037-ben le kell állítani a jelenleg üzemelő paksi blokkokat, akkor erre már a kormány szóvivő is utalt, akit hívtunk, ma is hívtuk, elmúlt héten is hívjuk, holnap is, de ezt csak inkább nézők felé mondtam, hogy tehát rajta vagyunk az ügyön, hogy további részleteket tudjunk meg. Szóval, hogyha 2037-ben lekapcsoljuk a jelenlegi blokkokat, akkor a jelenlegi 40%-os villamosenergia ellátás az ugrik, tehát akkor nincs. Tehát, hogy ezt kell pótolni, és hát időben, mert hogy egy atomerőmű megépítése, felújítása, akármicsoda, ez nem egy-két év. Ugye ebbe azért jó, hogy nem kell mást idéznünk, mint a kormánynak a saját bejelentéseit. 2014 elején bejelentette, hogy 2023-ra itt üzemelni fog egy új blokk. Viszonylag egyszerű matematikával levonhatjuk azt, hogy mikor kell elkezdeni ezt a projektet ahhoz, hogy ez, egyébként 10 év az reális, 10-11 év, ezt én is reálisnak gondolom, de azt jelenti, hogy ezt a döntést nem 2013 végén és 2014 elején, nem? Hát ha nem is 24-ben, de én mindig azt szoktam mondani, hogy a 2020-as évtized elején kell meghoznia az akkori magyar kormány. Hogy mit akarunk. És hagyni kell ebbe a következő 6-7 évbe, hogy milyen technológiai forradalmi változások nem jönnek még mi? A többi technológiánál, hiszen azért ne felejtsük el, hogy ezek az árak ma olyanok, hogy 2014 januárjában 33 forint, mondom, a brit átvételi ár, amit kér az atomerőmű, ennél alacsonyabb kötelező átvételi tarifát ajánl a német energiaivatal a németországi naperőműveknek. És egyelőre dinamikusan fejlődik ez az ágazat. Ennél sokkal-sokkal alacsonyabb a kötelező átvételi ár a német szélerőműveknek. Tehát, hogy azért a technológia közben változik. Egy csomó minden jön, amire nem gondoltunk, egy csomó hatékonyságjavítás. Sokkal jobb, mint három évvel ezelőtt. Éppen tegnap jött ki. És hogy három év múlva mi lesz, azt majd pontosan, tehát hogy azért 6 évet előre megjósolni egy ennyire dinamikusan változó szektorban, én azt gondolom, hogy felelőtlenség. Mint hogy 6 év ezelőtt sem gondoltuk volna, hogy valaha versenyképes lesz. Hát sőt, igazából meg lehet jósolni, és nem afelé halad a világ, hogy az alternatív energiaforrások azok elsorvadnának. Még egy dologban kíváncsi vagyok a véleményére, azt is mondta a kormány szóvivő, hogy Magyarország szuverenitása miatt fontos a paksi erőmű bővítése. Most mi megerősítettük a szuverenitásunkat, hogy ekkora összegben gyakorlatilag nem csak abban függünk a beruházótól, hogy ezt a beruházást időben végrehajtja-e, hanem mennyire hajtja végre, milyen igényeket támaszt közben, tényleg elszállítja-e az ott keletkező hulladékot, szemetet, sugárzó anyagokat. Tehát ez a szuverenitása? Hát igen, tehát egyrészt van ez a technológiai szuverenitás feladás 60 évre, hiszen egy csomó mindenbe függeni fogunk attól, aki ezt a projektet szállítja. Másrészt egy pénzügyi szuverenitás feladás is lesz, hiszen azért 10 milliárd euró hitelt tervezünk felvenni egy másik államtól, ami 2044-ig évente a teljes adósságszolgálatát, hogyha arányosítjuk, akkor közel 300 milliárd forint per év mértékben fogja terhelni minden évben a magyar adófizetőket. Azért ez sem lehet azt mondani, hogy teljes szuverenitás. A harmadik pedig az energetikai szuverenitás kérdése. Az európai energiarendszerek összekapcsolódnak. Én nem gondolom azt, hogy valaki, aki Olaszországba ül, az úgy érezni, hogy az ő országának a szuverenitása jelentősen sérül azért, mert mondjuk Olaszország eldöntött, hogy nem fog atomenergiát használni, és egyébként 85%-os
100%-ban importforrásokból látja el magát, mert Olaszország sincs jobb helyzet. Azért mondtam ezt a példát mondjuk, mert nincs jobb helyzet, mint Magyarország. És nem látom azt, hogy egy összekapcsolódó, Európai Unión belülre integrálódó magyar rendszer, ahol ráadásul jogilag is összekapcsolódnak a piacok. 2 éve fizikailag összekapcsolták a kereskedelmi rendszereket a cseh, a szlovák és a magyar áramtőzsdéken, ahol minden probléma nélkül 44-45 euróért 2017-es szállítással lehet ma a magyar tőzsdén villamos energiát vásárolni, akkor mit jelent valójában ez a szó, hogy akkor egyik vagy másik projekt megvalósítás, vagy meg nem valósítás, az a szuverenitásunk az hozzájárul, vagy abból ehhez? Hát egy valami pozitívumot, ami ebben ruházás mellett szól? Vagy akkor miről szól ez az üzlet, hogyha nem a pozitív dolgokról? Hát őszintén megmondva, én most nem tudok pozitívumot mondani, mert akkor neked szól ez számomra... Nehéz megértenem, tehát nyilván mivel én nagyon régóta mondom azt, amit most ebben a műsorban is volt módom elmondani, hogy a 2020-as évtized előtt nem kell ezt a döntést meghoznunk, ezért nem tudom, hogy aki ehhez képest egy évtizeddel előre hozza ezt a döntést, azt milyen motiváció mozgatja. Kinek jó, ha egy évtizeddel korábban meghozzuk ezt a döntést, és nem beszéljük ki, nem figyeljük a piacot? Tehát ha nagyon próbálok pozitív lenni, akkor természetesen elképzelhető úgy összerakott modell, mint ahogy a mi egyetemünkön működő regionális energiakutató központ is futtatott 750 különböző szcenáriót, és mondjuk kijött 150 olyan, ami a pozitív megtérülése volt ennek a projektnek. Ugye ilyenkor az a kérdés, hogy megvalósítok-e valamit, aminél a 750-ben mondjuk 150 pozitív futtatási eredmény van, és a többi az negatív futtatási eredmény. Nyilván össze tudnánk úgy állítani egy listát, hogy a végén azt mondjuk, hogy tulajdonképpen meg lehet. Hát, hogy a 150-et talál valaki ebbe, a 750 lefuttatottból, az szerintem, hát az, akkor behívjuk, hogy elmondja. Köszönöm. Hát nyilván, igen, köszönöm. Köszönöm szépen, hogy itt volt.